Sziasztok, Feed vagyok, és ebben a videóban erről az IC-Box asztali dokkolóról lesz szó. Lássuk, mi van a dobozban. A doboznak jó súlya van. Egy USB kábel. Egy adapter, ami szintén nagyon jól össze van rakva. Az adapternek a 220-as kábele, és egy leírás. Meghajtóból egyszerre 4-et fogad az eszköz, ami külön pozitívum, hogy variálhatjuk, hogy 2,5 colos vagy 3,5 colos teszünk egy helyre. Az elején találjuk a bekapcsoló gombot, a visszajelző ledeket, egy módválasztó gombot és egy start gombot. A meghajtó becsúsztatása nagyon egyszerű, csak beletesszük és lenyomjuk, az eltávolításnál viszont meg kell fogni és kihúzni. Köszönöm, hogy megnéztétek, Feed voltam.